lassan lépked, akár a tornász, így megy a nagy ho-ho-ho-horgász. A Ho-Ho-Ho-Horgász a gyerekkorunk egyik legnagyobb legendája. Most végre kézzelfogható formában is itt van, természetesen a nélkülözhetetlen főkukacccal együtt, aki mindig ott lapul a vödörben, készen minden kalandra. És figyelj, mert ez a figura nem akármi. Drótozott lábai vannak, szóval simán le tud ülni a sték szélére, vagy éppen talpon marad, mint egy igazi pecás, amikor elkapja az első nagy halat. Persze ez nem mindig könnyű, néha trükközni kell vele, hogy megtaláld az egyensúlyt. Neked is a Ho-Ho-Ho-Horgász volt a kedvenc mesé? Írd meg kommentben, vagy tegeld be azt a barátodat, aki együtt nőtt fel veled a régi rajzfilmeken. Szeretnél még több ilyen nosztalgikus figurát látni? Kövess be, és nézd meg a többi Amigurumit is.